This is Nyíregyháza. It's a prosperous town in the east of Hungary. Hungary was once part of the Austro-Hungarian Empire, was under German occupation during the Second World War, and, until comparatively recently, was part of the Soviet bloc. Hungary also has its own unique language. Primary maths teaching in Hungary has always been admired for its effectiveness and had a major influence on the original national numeracy strategy for England and Wales. This programme visits Hungarian primary schools to investigate how they teach maths and to observe their classroom practice. Most schools in Hungary take pupils from age 6 through to 18, all in the same building, with no national tests until they're 14. Lower school goes from age 6 to 10 and is roughly equivalent to our primary school. Our story starts in the nearby kindergarten. This is the last year of Hungarian kindergarten, but these pupils are aged 5 to 6, equivalent to our year 1. És összekavargatod. Játszatok egy kicsit. Nagyon jó. Tegyétek le. Figyelj rám, amit mondok. Here they learn to count up to 10 and the relationships up and down, before and after, left and right, and so on. And they use proper mathematical language from the start. Második, vízszintes. Oldalról oldalra. Második. Jobb kezed mutatója. Melyik a jobb kezed mutatója? Nagyon jó. Első, számoljuk. Első, második, harmadik, negyedik. Ez milyen sor volt? Vízszintes. Jó, nézzük meg a függőleges sorokat. Első függőleges, nézzük meg. Első, második, harmadik, negyedik. Azt mondtam nektek, második vízszintes sor. Számold meg, ez hanyadik? Első, és ez a? Akkor oda kell rakni. Ügyeskedjél. Máshol rád, jó? Máshol rád. Ez melyik kezed? Ez. Ez melyik kezed? Ez a jobb. A bal oldalra kérem, jó? Hol lenne a pálya, ha képzeletbe ezt az egészet áthajtanád ide? Itt. Akkor tessék kijavítani. Szuper. Nagyon jó. Ügyes. Here the foundations of mathematics are established through manipulating objects and shapes, preparing the children for all the mathematical work they'll go on to do in the main school. Ugyanez az utolsó lesz most. Itt az első. Ami itt az utolsó, itt lesz az első, de pirosba. Vigyázz, nagyon nehéz. Azaz! Nagyon jó, megtaláltad. Nagyon ügyes, Balázs. The children have been asked to make a row of red shapes that goes in the opposite direction from the yellow and green ones they've just done. Segítsünk neki együtt. Mutatójak föl, és tessék ellenőrizni magatoknak. Mondjuk most csak a formáját. Miért mondjuk? Formáját, jó? Nem azt nézzük most, baba. Ezt nézzük, és ezt. Rendben? Háromszöglap. Kicsi körlap. Nagy körlap. Nagy négyzetlap. És utána milyen? Most nézzétek a tieteket. Ez. Jó lesz így, jó? Most a sárgát, a pirosat másoljátok át a zöldre. A manóra, a kékre. Ügyesek vagytok, önállóan. In kindergarten, the children learn to handle pencils for drawing and colouring, but not for writing. Compared with the United Kingdom, Hungarian children spend an extra year establishing these basic kinesthetic skills. Why this emphasis on manipulating objects?
Az írás olyan értelemben vett értelmezéssel, hogy kimondottan betűformáknak, betűalakzatoknak az átvésése, írása nincsen a programunkban. Nekünk az a célunk, hogy olyan mozgásokat készítsünk elő, ami az írás megtanulásának nélkülözhetetlen eleme. Ezért a programunk fektet nagyon nagy hangsúlyt a mindennapos festésre, a finom motorikus pici mozgásokra, a rajzolásra, a manuális készségekre, és éppen azért manipulálunk nagyon-nagyon sokat, hogy az új hegyek, az izmok, a kézizmok, a csuklóizmok megerősödjenek, és éppen ezáltal, amikor iskolába kerülnek, és ott betűelemeket fognak tanulni, előkészítik a betűírás elemeket, ahhoz megügyesedjenek ezek az izmok, és nagyon klasszul tudják majd a tanítónéni irányításával ezeket a dolgokat megtanulni. Első vízszintes sorába fogunk pakolni golyót. 3 mappot. When the children are aged 6 to 7, they start in year 1 of the main school, the equivalent to our year 2. Their class teacher teaches all the subjects, including maths. Here she's using familiar objects woven into a story to introduce addition. Hány makja lett így Mókuskának? Gréta? 5. Milyen művelettel tudtad ezt kiszámolni? Mondd el nekem, hogyan mondanád a matematika nyelvén. Mártonka? 3 meg 2 egyenlő 5. Nagyon ügyes voltál. A zsebében volt 4 gesztenye. Te is vegyél az egyik kezedbe 4 gesztenyét. Nekem még van majd 4. Nórikáéba volt a zsebében 2 gesztenye. Mondj róla nekem összeadást. Hány gesztenyéjük van összesen? 4 meg 2 egyenlő 6. Jó. Na most képzeljétek el, hogy kicserélik egymással. Dorcinak lesz 2, Nórikának 4, te is cserélt ki. Na most milyen összeadást tudnál nekem róla mondani? Dórika? Ugyanaz az összeadás. Ugyanaz az összeadás? Megint 4 meg 2? Nem. Nagyon ügyes vagy. Felcseréltük az összeadás tagjait. Na mondd nekem akkor azt a felcserélt tagokkal az összeadást. 2 meg 4 egyenlő 6. Nagyon ügyes vagy. Pakoljátok be a gesztenyét. És újra a makkokat fogjuk elővenni. 2 makkot vegyél a kezedbe. Egyikbe mennyit tennél? Mennyi van a bal? 2 makk van a kezedbe. Mennyi van a bal kezedbe? Úgy, hogy az egyikbe 1 van, a másikba is 1 van. Nagyon ügyes vagy. Lehet, hogy a bal kezembe. Nézzük, hogy másképp hogyan tudnád csoportosítani. Nórika? Az egyikbe 2, a másikban 0. Jó, a bal kezemben van 2, a jobb kezemben 0. Tudjuk-e még másképp? René? A jobb kezemben 2, a bal kezemben 0. Nagyon ügyes vagy. A jobb kezembe 2, és a bal kezembe 0. 3-féleképpen tudtam csoportosítani. Segítenek a képek itt a táblán. The pupils then tackle a written version of the same concept, combinations of numbers that add up to 2. Through the year, they'll look in detail at numbers up to 20, together with addition and subtraction, but not multiplication or division. Nagyon ügyesek vagytok. Jó. Piros ceruzát vegyetek a kezetekbe. Ki az, aki még nincs kész? Gyorsan, Viki, gyere gyorsan. Marking their work with a red pencil is an important part of a Hungarian math lesson. Then the teacher uses visual materials to reinforce the concept again, matching the written expressions to pictures of butterflies on a leaf to build up pupils' understanding. Jó, ügyes. Na hát ezt a 2 műveletet kihagytátok. Szerintem még illik valamelyik levélhez. Bence? A 4-hez az utolsó. Olvasd el az összeadást. 0 meg 1. Gyere,
kösd össze vele. Várja. Jó. Ügyes vagy. Nyissátok ki a könyveteket. Ugyanezt a feladatot találjátok. They then work through the corresponding examples in the Year 1 set book. Harmadik feladatban látjátok a pillangókat és a műveleteket. Írd be az eredményt. It's a chance for the teacher to assess her pupils' progress. Although she's working from a set book for the year, there's still a lot of preparation for the teacher to do. Minden órára így szoktam készülni, mert tényleg az elsősöknek nagyon fontos az ilyen jellegű motiváció is, és én még amit kiemelnék, hogy első osztályban nagyon fontosnak tartjuk a tevékenykedtetést. Nagyon sok eszközzel dolgozunk. Itt az órán is használtuk a terméseket, őszlévén, makkot, gesztenyét, de használunk korongot, dobókockát, színes rúdkészletet, tehát tényleg, hogy ő megtapasztalhassa ezeket a dolgokat, akkor az összeadás-kivonás fogalmát is ilyen tevékenykedtetés során alakítjuk ki bennük. Írd be az eredményt. A mai órán fejben számolással fogjuk kezdeni, amit kérek. This is Year 2. They're 7 to 8-year-olds, equivalent to our Year 3. Számoknál. Ugye a szám az miből áll? Miből áll egy szám? Számjegyekből. A kétjegyű számoknál mi határozza meg, hogy páros vagy páratlan egy szám? Petrácska, az utolsó számjegyek. Na gyorsan kékkel karikázzátok be, jó? Ha készen vagy, akkor... They're looking at odd and even Egy pillanat numbers. alatt bekarikáztam. Na én is karikáztam érdekesen a táblán. Ki az, aki ugyanezeket The karikázta? teacher is thinking of one of these én? numbers, and the pupils have to ask questions to find out what it is. Tessék. Páros szám. Nem. A 3 10-esből és... Onnan a füzetekből segít. 3 10-esből és nincs 1-es, és 0 1-esből. Nem. Viktorka? A szám második jegye 3. Igen. Nagyon jó, már közeledünk, és azt mondtuk, hogy milyen szám? Párat. The classroom layout is formal, but Hungarian teachers often use this whole class interactive teaching style and move the topic Nem, forward akkor in most már nagyon small, csak logical egyféle lehet steps. szinte. Danika? A bontása 40 meg 3. Nagyon jó, most próbálj még közelebb kerülni hozzá, most már szomszédokat is ejtsünk. Például. A szomszédai, a kisebbik szomszédja a Milyen? 42. A kisebbik páros szomszéd. Nem, hát páros is lehetne. A kisebbik Egyes. szomszédja a 42, a nagyobbik egyes szomszédja a 44. Nagyon jó, akkor most már az egyeseket, a tízeseket is nézzük már meg. Például ki lesz az okos? Mondjuk, Mesike akkor? A kisebbik 10-es szomszédja a 40, a nagyobbik 10-es szomszédja az 50. Igen, melyik számra gondoltam? Együtt rajta, nem mondd ki! Tapsold, és kopogd el. Rajta. Még egyszer, rajta. Nagyon jó. Melyik számra gondoltam most már? 43. Tökéletes. Nézd meg, hogy a 43 az hanyadik ma. The next activity is to make numbers from the digits 1, 5 and 9. Egyessel kezdődhet még a szám? Nem, akkor mivel fog kezdődni? Ötössel, tessék, Nikike. 51. 51, nagyon jó, tökéletes. Következő szám, ki mondja? Zsuzsika? 55. 55, jó, nekem is megvan. És az utolsó lehet csak, gondolom én, 59. 59. Jó, megvan az 5-tel kezdődő. Mivel kezdődhet még? 9. Na, ki szeretné a 9-el? Annácska? 91. 91. This class still uses manipulative objects, in this case coloured discs that represent tens and units. 10-esből és 5 egyesből áll. Tessék. 5 10-es és 5 1-es. Tudod, hogy melyik számra gondoltam? Igen. 5 10-es és 5 darab 1-es. 5 darab 10 forintos és 5 darab 1 forintos.
Meg vagyunk? Jó. Akkor, ha készen vagy, akkor elvileg mindenkinek ugyanazt kell látnom oszlopba rendezni. 2 oszlopba? Nekem Nem. Jó. Tapsoljuk azt a számot, amit most kiraktál, jó? Rajta. Jó, melyik volt ez a szám? 55. Ez volt az 55. Mit írok fel? 55. During this year, the class teacher will introduce numbers up to 100 and all 4 number operations. Miért fogok kapni, tudod-e? Páratlan. Ki fogja mondani nekem? Bellácska? Párosat. Párosat. Mit mondtunk el múlt órán? Hogyha 2 páratlan számot adunk össze, akkor mit kapunk? Ki mondja? Ki az az ügyes? Danika, mondjuk tudod? Ha 2, tessék, miért? Hogy ha 2 párosat adunk össze, akkor páros lesz, hogyha 2 páratlanat, akkor páros, És mi van, hogyha akkor egy párosat és egy páratlanat adunk össze, akkor pedig páratlan lesz. Nagyon jó, akkor milyen szint fogok használni? Kéket. Nagyon jó. Mennyi lesz az összeg? 60. Olvassa ezt már nekem valaki számtannyelven. Hogy szoktam én ezt mondani? Emlékeztek rá? 55 Az 50 összege, és az 5. 5 összege egyenlő 60. Mit fogok tőle? But why does the teacher spend most of her time teaching from the front rather than working with small groups? Egy bizonyos fokig szoktunk mi csoportmunkában, pármunkában dolgozni. A csoportmunka ilyen kicsi gyerekeknél még túl zajos, túl hangos, tudnak alkalmazkodni, de nehéz náluk elérni azt, hogy csendben, esetleg az az egészséges munkazaj, ami lehet, az meglegyen. Én úgy gondolom, hogy alapvető dolgokat tanulunk meg, és ezt egy bizonyos fokig jobb frontális osztálymunkában megoldani. Van olyan, amikor egyénileg, tehát oda megyek, vagy kisebb csoporthoz, akik nem értik, tehát ez bizonyos idő után, meg már az jelen órában ki is derül, akkor velük külön foglalkozom. After a period of concentrated work, there's a break for relaxation exercises. Throughout these lessons, the teacher uses lots of visual aids, but no interactive whiteboard or computers. Why not? Úgy gondolom, hogy jobb, ha kimarad, bár előnyei megvannak, mint mindennek. Én úgy gondolom, hogy ez így emberközelibb, gyermekközpontúbb az, hogy én is ott vagyok velük, együtt találunk ki történeteket, együtt ágyazunk egy-egy matematika órát, egy-egy rajzfilmbe, egy-egy mesébe, egy-egy olyan történetbe, amit ők igazán kedvelnek, és én úgy gondolom, hogy egy lelkes tanító az szívvel és lélekkel készíti el azokat a dolgokat, amik a matematika tanulását elősegítik, és valahogy a számítógépek ezt más irányba viszik. Tudod a sorozat szabályát, hogyha tudod? Igen. Postairányod ott van a kezedben. Héttel növekszik. 352. Igen. 359. Igen. This is year 4. That's 9 to 10-year-olds, equivalent to our year 5. It's the final class in Hungarian lower school. The lesson starts with the teacher checking their homework. 394. They're working on number sequences. 8. Igen. 415. Igen. Így van. Kinek lett hibátlan a számsora? Nagyon jó. Ki az, aki tévesztett? Jó. Hát én meg véletlenül 17-et írtam. Elírtad a számot. Jó, tessék szívesen kijavítani. A sorozatom első eleme 130. Minden szám az előtte lévőnél 30-al nagyobb. Folytassuk. Máté? 160. Így van. Gina? Then a mental warm-up to move the topic on. Peti? 250. 270. 250. 280. 310. 340.
400. Máté? 430. 460. Jó, mondja. 460. Jó. 490. Jó, Dorika? 490 volt. 520. Jó. Dani? 550. Jó. Fruzsi? 580. És az utolsó elemet mondja meg nekünk Gergő. 610. Tehát figyeljetek, folytatjuk, egy versenysorozattal. Füzetedre lesz szükség. A számsorom első eleme az 509. 16-tal növekvő, 9-szel csökkenő váltakozó számsor. Mehet! A time test is a frequently used tool in Hungarian maths lessons. Here to create as many numbers as they can in the given sequence in 1 minute. Háromnegyed. Nyugodtan, ügyesen, pontosan. Visszaszámlálás. Utolsó számnál tarts. 5, 4, 3, 2, 1. Letetted a ceruzát. Piros ceruza a kézben. Ha eltévesztetted a számsorodat, hogyan jelzed? Tökéletes. Sorozatom első eleme 509, 16-osával növekvő, 9-szel csökkenő számsorozat. Pillanat, közben ha eltévesztetted, a fóliáról javítod. Mehet. 525, Igen. 516, Igen. 532, Igen. 523, Igen. 539. There's no secret about how well each pupil has done because they have to sit down when they run out of correct numbers. 553, Lorca, nem versenyfutás, nyugi. oké. 544, Igen. 560, Igen. 551, 567, 558, 549, 558 után mi következik neked? 549, Neked, Zolika, itt eltévesztetted, nézd meg mi a hibád. Mondjad. 574. Jó, javítsd, mondj tovább. Ez volt az utolsó? Jó, Zolika győzött, egy tapsot neki, megérte. It's an approach the pupils seem to enjoy. Volt édes. Furfangos. At the end of the lesson, the pupils get into groups to try and make sense of an expression written in Roman numerals. Úgy nem lehet jó, hogy fél, hogy 15, meg csak ha az lenne jó, ne ezt a kettőt lehet elvenni, mert akkor 15-ből 11 az... So by year 4, some group work is incorporated into lessons for these older pupils. Why is that? Őket arra nevelni és szoktatni, hogy a mai élet megköveteli azt, hogy team munkába együtt tudjanak dolgozni, ezért csoportmunka is volt, itt 4 csoportot alakítottunk ki, mindig 4 csoportot szoktunk. Itt arra nevelem és szoktatom őket, hogy egy-egy problémát lehet sokkal egyszerűbb, ha többen kezelnek, többen oldanak meg. The Hungarian school day usually finishes at lunchtime, but many schools offer afternoon sessions that pupils can stay on for. 17 meg 3. In these sessions, afternoon teachers take over the classes. 33 meg 6. 39. Nagyon jó. 41 meg 7. For younger pupils, it's an opportunity to reinforce what they've learned in the morning in a more relaxed way, and a help for some pupils to catch up with their classmates. 48. Nagyon jó. The children can also do any homework they were set in the morning, with a teacher on hand in case they need help. Akkor írd alá. Jó? Van-e olyan, akinek van még gondja valamelyikkel? Pentegusz. Jó? A számjegyek nem ismétlődhetnek. Milyen számot fogsz alkotni? Már az előbb mondtad. 37. Nagyon jó. One thing all these teachers have in common is a solid grasp of the maths they're teaching and a clear understanding of how best to teach it. A lot of this comes from the training Hungarian teachers receive. This is Nyíregyháza College, which has its own teacher training course. A leltár lapjukon a jobb. These student teachers are learning about different number systems. Their tutor is explaining how to use Dean's blocks, a Hungarian invention, to explore the properties of numbers.
Most trainee primary teachers in Hungary take a full 4-year course, so there's plenty of time to teach the methodology behind the mathematics they need to know and the best ways of teaching it. Each Hungarian teacher training college also has a formal link with a nearby partner practice school. Nagyon ügyes. Nézzük a következő pénztárcánkat. Magdus? Here the trainees do their teaching practice, which starts in their 2nd year. These lessons are closely supervised by a mentor teacher from the school, whose class this is. Nullától indultunk, igaz és? És az első az 4 lesz. They're also observed by the rest of the training group. Legyenek képesek adott szabályú sorozat folytatására, sorozat szabályának felismeréséére. Immediately after the practice session, the student presents her analysis to the group and to her supervisor. Akkor mely számokra érkeznek? 8, 16, 20. So the key features of Hungarian math teaching are building solid mathematical foundations in the early years through manipulating objects. An early emphasis on mental maths with a comparatively late introduction of written methods. Fast-paced interactive games and sophisticated visual aids in a whole class setting. Lessons that build up children's mathematical understanding in a logical way. Afternoon classes that reinforce concepts and allow pupils to catch up. And extensive and rigorous maths education and supervision for trainee primary teachers.